Sziasztok srácok! Ebben a videóban arról fogunk beszélni, hogy neked mennyibe van a mögöttem látható E36 Aero Coupé. A költségek elég szerteágazóak, és az fontos megjegyezni, hogy a munkadíjat azt nem fogom említeni, illetve az autó vételárát sem, mert ez a mind a kettő egy változó dolog, változó az, hogy ki mennyiért dolgozik, meg ugye magamnak csináltam, ti is magatoknak építitek, és az is változó, hogy ki mennyiért veszi az autót, szóval ez is egy olyan információ, ami nem mérvadó jelenleg ebben a témakörben. Ami viszont mérvadó, azok az alkatrészárak, amiket hasonló áron kaptok meg ti is, mint én, mert egyik alkatrész sem olyan volt, hogy ingyen kaptam, annyi jóval olcsóbban kaptam volna, szóval lényegében azonosak lesznek a számok azokkal, amik, hogyha ti is szeretnétek építeni egy ilyen autót, akkor hasonló árakkal tudtok számolni ti is. Nyilván nem, nyilván ez változó ugyanúgy, de nagyjából egy hozzávetőleges összeget fogok mondani nektek, vagyis pontosan, hogy én mennyit költöttem rá, és akkor mindenki kiszámolja úgy, ahogy szeretné. Sokan tudjátok, az autó nagyon ramagy állapotba került hozzám, és szegénykém nem pont így nézett ki, amikor véletlen került hozzám, nem pont így nézett ki, hanem sokkal rosszabb állapotú volt. Az állapotát tekintve nem is gondoltam, hogy ennyi munka lesz vele, viszont sok volt. Ugye ami a legnagyobb probléma volt vele, az a karosszéria, ami nem is az első része volt annak, amikor én elkezdtem rá költeni, mert nem tudtuk még, hogy olyan rossz. Amivel kezdtünk, mert kiderült, hogy borzasztóan rossz, az a futómű, illetve a motor, de kezdjük sorjába, kezdjük a futóművel. Az első és a hátsó futóművet is felújítottam, vagyis szinte mindent cseréltem rajta. Homokszortuk, fényeztük, szilenteztük, mindent csináltunk vele. A hátsó futómű gyári szilentekkel szeretnék kezdeni. Ezek gyári szilentek lettek, nem poliuretán szilentek. Ezek 50 000 forintba kerültek. A két első lengőkart is kicseréltük, mert úgy voltam vele, hogy a gömbfejekkel nem akarok szenvedni, inkább veszek egy üvet, meg nem is cserélhető annyira. Szóval a két első lengőkar az 34 000 forintba került. Az első lengőkar hátsó nagy szilentet szokták az ilyen félig drift setupos autókon kicserélni eltolt poliuretán szilentre. Na, erre van egy megoldás, ha még nem tudtátok, most elmondom. A Febi gyárt gyári anyagból fekete színű eltolt szilentet E36-ba. Ez az E36 M3-nak a gyári első lengőkar hátsó nagy szilentje. Ennek a cikkszám a Febi 26080, ezt írjátok be a Google-ba vagy bárhova, és fogtok tudni vásárolni ilyen eltolt szilentet, mert gyári szilent fekete, de mégis eltolt, szóval egy tök jó arany középút. Ez amúgy 4200 forintba kerül. Az első összekötők 6600 forintba kerültek, és visszakanyarodva hátra ez az autó, ez dobfékes volt hátul, kellett tárcsásítani. Ehhez a lengőkarok, a tárcsás banán lengőkarok ingyen voltak. Minden és nagyon szépen köszönöm Pécsről a lengőkarokat, mert ingyen kaptam őket. Ezen kívül tárcsa, betét, fékcső, féknyereg felújító készlet került 39 000 forintba a hátsó tárcsa fékesítéshez, illetve a féknyergek, mert hogy az is kell, az 10 000 forintba kerültek egy ilyen bontott állapotba, szóval az előző 39 000 forintban benne van a felújító szett a féknyergekhez is. Féltengely hegyek, mert törik, mint a ropi, ez így van felírva a listára, ezt köszi innen is szívem, Kata, hogy ezt így írtad föl, mert igaz, egyébként törik, mint a ropi, bár én már nem törögetem őket, de elég sok féltengely megfordult az autó alatt. Erre nagyon-nagyon-nagyon szűkezően 20 000 forintot számoltunk, de ez is költség, mert el lett rá költve, még akkor is, hogyha ez a személyből van nagy része. A stabszilentek, stabpálcák, ez 8 000 forintot számoltam ezekre. Egy időben stab nélkül mentem elől hátul, és most hátulra visszakerült, és most fog előre is visszakerülni, mert annyival nem ad kevesebbet úgy az autó, amennyivel jobb vezetni amúgy sima közlekedés szempontjából, szóval kell. A futóműállítás az nem egyszer történt meg különböző dolgokból, páran tudjátok, hogy miért, de a futóműállításra összesen 45 000 forintot számoltunk, mert elég sokszor kellett elvinni állítani, és úgy vagyok vele, hogy ez is költsége a sztorinak, szóval 45 000 forint ment el csak futóműállításra. A hátsó futómű szilentezést nagyon szépen köszönjük Zoli bácsinak, aki a kerületbe egy szerelő, és nagyon profi présével, amit én nem tudnék megcsinálni itthon, szóval innen is köszönjük neki, ez természetesen ingyen volt, mert nem fogadott el érte egy fillért se, köszönjük szépen Zoli bácsinak. A futómű az fasza volt, kész volt, egyébként itt még nem volt cserélve gátló az autóba, most lett belevéve két első új gátló, az gyári, illetve a hátsók is gyáriak, erre 30 000 forintot számolok, igazából ennyi, de semmi gevinde, meg semmi rugó van benne csak. Azt meg találtam a kelet végébe, szóval értitek. A következő volt ebben a fázisban a motor, ugyanis ez egy nagyon jó motor, ami benne van. Egyébként 20i-nek vásároltam, és kiderült, hogy ez egy 25i,
ugye a kis 25 a 23i, és olyan jó ez a motor, hogy úgy voltam vele, hogy megírja rá költeni egy keveset. Olyan sokat nem kellett, mert maga a motor jó, a körítést cseréltük, a tömítéseit cseréltük, a gyertyákat és pár apróságot. Hát most itt a tömítések, vízpumpa, gyertyák, szíj szűrőkre 53 000 forint van fölírva. Ebben benne van a olajszűrőház tömítés, a karter tömítés, a szelepfedél tömítés és minden olyan egyéb dolog, a gyertyák, a vízpumpa, amely egy ilyen kis motor generál, vagy nem tudom, hogy mondjam, mert ugye ezek csak körítések, de mondjuk annak kis motor generálnak. Ezen kívül a motortérbe azt a rohadt kartjergázcsövet kellett venni, ami mindig törik, mint a ropi. Tudjátok, ami a szelepfedélben megy a szívós olajjára, ez 6500 forint volt. Váltó és motortartó bakok, ezek 10 000 forintok voltak. 6 hengeres gázbovden, mert ugye már így került hozzám a kocsi, hogy 6 henger, de a gázbovden az nem az volt, úgyhogy ez 14 000 forint. Egyébként a BMW Wallisba lehet kapni a mai napig új gázbovdent ezekhez. És ugye amit elment az egész folyamat alatt, az egy karton motortisztító, az 18 000 forint. És ugye a nagy upgrade, ami egy ilyen újdonság nekem is, most gondoltam kipróbálom, hogy milyen a kocsi így, meg a gyári alkatrészhibákat kiküszöbölő vén, meg a sok fejvakarás, meg az állandó olajfolyást, az autó az elektromos szervórásra lett alakítva. Vagyis ez nem pontos, mert elektrohidraulikus szervó, szóval a kormánymű ugyanaz maradt, csak a szervóolajat a kormányműben nem az alap szervószivattyú keringeti, hanem egy elektromos a szervószivattyú, szóval olajos elektromos, tehát elektrohidraulikus. Ez egy Astrából való. Itt maga a szervószivattyú az 25 000 forintba került, igazából ez egy Opelből kibontott kis gyári alkatrész, szóval nem olyan drága, egyébként semmilyen speciális dolog. Ehhez a hidraulika csövek, hogy be tudjam kötni a szervószivattyút magához a kormányműhöz, ugye egy teljesen másik útvonal, mint a gyári megy, ez 20 000 forint volt, ezek nagy nyomáspróbás, lenyomáspróbázott hidraulika csövek, ilyeneket használnak munkagépeknél, szóval nem fog elrobbanni attól a 100-120 bártól, ami benne van, de sajnos ez 20 000 forint volt, ez ennyibe kerül. Ebbe a hidraulika olaj az 4200 forintba került, a belevaló, ez fontos, illetve az egyéb bekötéshez szükséges biztosítékok, relék, meg kapcsoló, meg minden, az 5000 forint kb. Amit elköltöttem rá, és nagyjából ennyi volt a motorral is a foglalkozás. És azóta egyébként hibátlanul üzemel, gyönyörűen szól, és még mindig, ha alámész, egy olajfolyásmentes M52, ami nem annyira gyakori, úgyhogy én szeretem és büszke vagyok rá. Szóval megvan a motor, megvan a futómű, és nagyjából az autó az egy használható gépjármű, annyi a kivétel, hogy kurva ronda, és annyi, hogy rohadt a karosszéria, ami egyébként itt már kezdett kiderülni, mert a kocsi alá mentünk Tomi barátommal egy pajszerrel, meg egy csavarhúzóval, és konkrétan lerántottuk a helyéről a nyúlványt. Szóval, amikor minden kiderült a karosszérián, akkor úgy voltam, hogy oké, összeraktuk, szedjük szét újra, szedjünk szét mindent, és mehet föl karosszéria forgatóra az autó, csak ám nem volt karosszéria forgatóm, úgyhogy kellett gyártani egyet. Ilyen 3-4-5 napon keresztül nézegettem interneten, hogy ez hogy működik, aztán nekiálltam a hegesztővel, meg egy flexel építeni egyet. Egyébként elég jó lett. A ballaszt nem annyira tökéletes, szóval vigyázni kell vele, meg kell adni a tiszteletet neki, de működik a karosszéria forgató. Erre körülbelül 30 000 forint anyag ment el, mert el kellett mennem a vaskerbe, meg a gáz, a korong ilyenek, szóval 30 000 forintot költöttem rá, hogy ez a karosszéria forgató működjön, és föl lehessen rá tenni az autót. Itt mindennek az elején elmondanám, hogy amiket elhasználtam, CO-gázt, meg húzat, meg flex korongokat, meg ilyenek, azok egyébként jelentős nagy összegek, szóval ezt én számoltam, és kb. 30 000 forint ment el szintén a CO-gázra, a CO-húzarra, meg minden ilyen dologra, szóval az sem kis pénz. Itt ugye most karosszérelemeket, amiket vásárolni kellett, az aljához nem vettem semmit, szóval a taposót, minden ilyet legyártottam én magam, de küszöböket vettem, az 25 000 forint volt, egyébként szedán küszöböt lehet a kupéhoz is kapni, csak annyi, hogy az elejénből le kell vágni egy 10 centit, és úgy kell visszatokolni, nagyjából ennyi, de szedán küszöböt kell venni hozzá, mert kupé az rohadrága, vagy nincs egyébként, szóval azt így kell megoldani. Előre kellett 2 sárvédő, mert pokolian szaralápotban voltak, és a kupés erődők híresek arról, hogy használtam nagyon drágák. Hát újonnan se volt olcsóbb, de úgy voltam vele, hogy veszek inkább újat, meg ezek index nélküliek, szóval tökéletesen tetszett nekem ez. Ezek a 2 első sárvédő, az 45 000 forintba került, kicsit fájt, de legalább szépek és jól, egyébként azóta szét van peremezve, de tök mindegy, jobb, mint volt. Hát itt még a szintén az anyagokhoz tartozik a karosszériánál az alvázvédő hegyek, amikre 25 000 forintot költöttem el.
A karosszéria tömítők, amik egy fontos momentum ennek az egész lakatolásnak, és ha ezeket az anyagokat jól választod meg, akkor már nyert ügyed van, függetlenül attól, hogy lakatolsz csúnyán, vagy szépen, vagy érted. Szóval a tömítőre is elment 25 000 forint összesen, illetve a rozsdagától alapozóra, ami szintén egy fontos dolog, arra 12 000 forint ment el összesen. Ugye a hátsó futómű még elfelejtettem, de ez karosszéria lényegében, a bekötési pont erősítés. Itt 12 000 forintok voltak az erősítő lemezek, és nagyjából más nem is kellett ott csinálni, felgesztettem, lekezeltem és kész volt. Szóval volt egy autóm, jó motorral, jó futóművel, félig meddig kilakatolt karosszériával, és utána, amiket még költöttem fényezés előtt az autóra, az, hogy nekem biztos volt, hogy szeretnék aerokitet a kocsira. Hát ez nem is teljes, mert a hátsó lökösön nincs, ezt biztos látjátok, de egyszerű oka van, nekem az nem tetszik. Ennyi. Szóval a két küszöb és az első aero toldat üvegszából készültek, ezek 75 000 forintok voltak. Még ezen kívül ilyen extra dolognak a kilincs alá tömítéseket vettük AliExpressről 4000 forintért, a stroboszkóp szettet, szóval a strob szett az 15 000 forint volt, nagyon olcsó volt. Ezek 40-50-60 000 forintos szettek, vagyis az, ami ebben benne van, szóval ezt tökre örültem, jó áron jutottam hozzá. Bajuszléc az 15 000 forint volt, mert kellett nekem ilyen vesés bajuszléc, nagy vagy kicsi, ez a nagy vese, azt hiszem, a kis vesés nekem nem tetszik annyira. Az MS lökös, ami egy fontos dolog volt, amit én nem szerettem volna, mert mindenkinek az van, viszont az aerokites vágyam erősebb volt, és az aerokit, az aerotoldat az MS lököshöz passzol, szóval muszáj volt venni egyet. Ez 25 000 forint volt ez a lökös, és azt tudni kell róla, hogy ez egy nagyon leharcolt lökhárító volt, viszont eredeti MS lökös, szóval nem utángyártott, hanem eredeti autóra való német gyártmány, szóval gyári, és nekem egy megért 25 000 egy leharcolt lökös, mert kijavítottam, és nem is látszik, hogy ez viseletes volt, és így felfogadta az aerokitet a kocsi, hogy jó, akkor passzolok hozzá. Ezen kívül még, ami az autónak fontos része volt, az a felnik és a gumik. Hát új gumikat kapott az autó, amit én ritkán csináltam eddig, de egyébként amilyen jó érzés, meg biztonságos érzés, meg jó az autó is vele, ezt meg fogom szokni, ezt a jó szokásomat. Összesen a felni és a gumi az 300 000 forint volt, és ebben is benne a plusz centír, ugye, ami 10 000 forint pluszba kb. Azt hiszem, de azt nem tudom, mert még nem is csináltattam meg, azt majd most fogom, de mindegy, 300 000 forint a felni. És elértünk a fényezéshez, ami igazából egy nagy kérdőjel volt. Hát volt vele szenvedés, mivel kétszer kellett fényeznem az autót, mert elején elrontottam, ismeretlen festékkel dolgoztam, és még a mostani végeredmény sem tökéletes, de mindegy is. A festék az 60 000 forint volt, edzővel meg maga a festék. Szóval vettem kétféle polírpasztát, négyféle korongot, és ezekből sem az olcsó márkát, szóval egy polírpaszta volt 10 000 forint, szóval mindegy drága volt, meg vettem hozzá waxot is, ami úgy néz ki, mint egy kacsa zsír, szóval nem ilyen rácsöpögtetős, hanem rendes, igazi wax. Egyébként nagyon szuper, mert kb. 3 hónapja waxoltam a kocsit, és még mindig mosásnál látszik, hogy tökéletesen funkcionál a wax. Szóval a polír cuccokra 50 000 forintot költöttem el. És akkor ezzel nagyjából a végére is értünk ennek a sztorinak. Nyilván van, amit kihagytam, meg nem vettem bele a listába, biztos sok ilyen van, de nagyjából ennyi van az autó, úgyhogy még közel nincs kész, szóval az álomfutamű még nincs benne, az autónak a belsejében nem is foglalkoztam még semmit, csak olyat, ami ilyen apró mutatvány, de nincsenek ülések, csúnya a tetőkárpít, csúnyak a szőnyegek, a műanyagok, szóval a kormány nincs meg semmi, szóval a belseje is hátra van, még kívülről is még szeretnék módosítani, meg egy kiegészítő van, amit szeretnék az autóra, és így lett ez a végösszeg, amit láttok most. Ja, és akkor még most kell vele foglalkozni, mert ugye a jövő héten megyünk útrészre, amiről szinte várható videó, és addig még van egy kis felkészítő mutatvány az autóval, és pár dolog, amit meg kell csinálni vele. Remélem tetszett a videó, srácok, és egy kicsit betekintést nyerhetetek abba, hogy mégis mennyi pénz összerakni egy ilyen autót. Nekem kicsit fáj az összeg, egyébként így összeszámolva picit sokkoló, de hát ez van, mindenkinek van egy hobbija, és az a helyzet, hogy még ha kicsit nyögvenyelősen is, de csak sikerült megvalósítani még egy álmot. Szóval remélem, hogy ti is hasonlóan fogtok cselekedni, és amit szeretnétek, azt eléritek, és meg tudjátok valósítani. Találkozunk a következő videóban, ami valószínűleg az útrész lesz, a nagy lengyel utazás ezzel az autóval, szóval iratkozzatok fel, hogy nem maradjatok le, illetve csekkoljátok le a webshopot, mert már most szombaton nyitni fog a webshop, és meg tudjátok vásárolni ti is a mercheinket, a pólóinkat, szóval találkozunk ott, illetve az útrészes videóban. Legyetek jók addig is, sziasztok!